Kyo, mekkora az orrod? Jaj, ez a tücsök nem hagy elaludni. Valakinek rá kell szólnia. Tücsök úr, hagyd már pihenni. Egy bébinek sok alvás kell. Szia, Connie. Mi a baj? Ti sem tudtok aludni? Ettől a ciripeléstől zúg a fejem. Ez a mi haszna tücsök egész éjjel csak nyüzsöm. Szerintem azzal onnan jön. Valami történt Storylandben. Olyan álmos vagyok. Lakik itt egy bébi, aki mindig csak füllent, de a sorsa most utoléri. Nézzétek, arra lakik! Elképesztő! Megyünk. Igen, mindig ez van. Hé, ne menjetek, bébik! Nem tudom, hol van a bábom. Ja, persze. Ha megtalálom, lesz előadás, megígérem. Jaj, de fura! Mekkorát nőtt az orra? Csuda jó! Sokszor megesik. Mókás, igaz? Nézzétek, azt mondta, hogy nincs meg a babája, de ott van nála. Így igaz! Lássuk! Mi a neved? Pinocchio vagyok. Pinocchio, ott van a bábod a hátad mögött. Hát itt van. Nem vettem észre, mert nagyon szétszórt vagyok. Különös. Tovább nőtt az orra. Most, hogy megvan a bábod, jöhet az előadás. Igen, igen. Nem megy, mert megfáztam. Igen, nagyon beteg vagyok. Ez nagyon gyanús. Úgy sejtem, hogy valaki füllent. Megmérem a lázadat. Nincs is lázad. Pinocchio nem is beteg, csak bennünket tévesztett meg. Miért hazudsz folyton? Hogy én? Sosem hazudok. Hé, vigyázz! Ha hazudsz, egyre hosszabb az orrod. Nem is igaz. Egyszer sem hazudtam még egész életemben. Esküszöm. Nézzétek, hogy megnőtt. Ilyen hosszú lett? Nem látom, de biztos menő. Mi lenne, ha... Vigyázz! Olyan hosszú, hogy már mindenbe beleakad. Olyan, mint egy ruhafogas. Olyan hosszú, hogy végig lehet sétálni rajta. Hé, szállj le az orromról! Ez tiszteletlen! Jaj, ne! Krik! Krik, úgy sajnálom. Bocs, nem akartam. Jaj, beszorultam. Micsoda orrhelyzet. Krik, jól vagy? Azt mondja, az orrom elzárja az ajtót. Nem jut be fény, és sötét van. Jaj, szegénykém, hogy fél? Segítenétek megmenteni? Persze. És egy, kettő, és... Három! Krik! Orrveszély! Ez történik, ha füllentesz, a hazugság csak bajt okoz. És ha hosszú az orrod, megbotlasz benne. Az az igazság, hogy jó okom volt ennyit füllenteni. Magasugrásban akarok versenyezni, és kell hozzá egy rúd. Hát, elég őrült ötlet, hogy az orroddal akarsz felugrani. Még sosem nyertem első helyezést, és a legjobb akartam lenni valamiben. De minek, mikor a báboddal a legjobb előadást adhatod elő a barátaidnak? Igazad van, megbántottam a barátaimat, és téged is. Az az igazság, hogy győzelem nélkül tudok élni, de a kedvencem nélkül nem. Az orrom! Nézzétek, igazat mondott! Akkor jöhet a báb előadás! Igen, meglepem vele a barátaimat. Elmesélem a bébi történetét, akinek az orra folyton nőtt. Köszönöm, bébi! Storyland Magic Tears! És Pinocchio orra régi lett újra. Meghívta a barátait a legjobb báb műsorra. Nézzétek, űrlények! Hé, ne füllencs, mert megnő az orrod, mint Pinocchio! És most ennek a kalandnak is vége!